Jó reggelt, Rikári vlog. No, azt hittem már nem tudok kimenni, sziasztok! Rikári vloggal jelentkezem, és nézzétek meg, nem látszik, hogy 3 óra 30 perc van, és találjátok ki, hogy hova igyekszik ilyenkor Rikári, felpakolva fotós felszereléssel, illetve hát pontosabban videóssal. Hova igyekszünk? Hát első körben, ez nem akar megállni, de megáll. Köszi. Első körben az éjszakai buszhoz igyekszünk, mert hogy nem húzom az időtöket, elárulom, hogy a Mizseire fogunk menni, és egy maratoni mizsei napot fogunk tartani. Ez ugye Bencének a kedvence, de most úgy döntöttem bizonyos okokból, amit majd útközben, amikor kicsit jobban ráérek, akkor részletezek, hogy én is eltöltök egy szép hosszú napot a Mizsein. Meg is érkeztünk az éjszakai megállóba, a Szenes Iván téren vagyunk, ugye ilyenkor éjszaka, a metró helyett a 914 és a 950-es közlekedik, ezzel megyünk, hát Kökiig nem tudunk, de majd határútnál átszállunk a 200E-re. Itt vagyunk, és ezzel a 3 óra 41-essel fogunk menni. Ráérnénk ezzel a másikkal, ezzel a 351-essel, az hol van? Ott van. De biztos, ami biztos, szűk az átszállás a határúton. Itt a buszom 950-es, erre most felszállunk. És akkor haladunk is. És akkor meg is érkeztünk a határúthoz. Hát soha nem mentem még innen a 200E-vel, de megnéztem, hogy hogy kell menni. Gyakorlatilag itt csak át kell menni a zebrán, és a túloldalról indul. Ugye nem szoktam a reptérre járni, meg nem szoktam reggel 4-kor Kőbánya Kispestre sem járni. De hát itt nagyon hamar át lehet jutni, de azért jobb volt rászámolni ezt az 1-2 percet, mert hogy azért most is egy messziről jön ugye a busz, és azért most is volt 1-2 perc eltérés. És akkor utazunk a 200E-vel, kemény egy megállót, ugye mi csak metrópótlóként használjuk ezt a járatot, és megcélozzuk a Mizseit most már tényleg. Türelmünk van. Bejöttünk a Kőbánya Kispesti labirintusba, de szerencsére... Tessék! Most mondta be, hogy később nyitja a hátsó ajtót. A hátsó ajtók később nyílnak, szíves türelmüket kérjük. Na, kinyíltak a hátsó ajtók. De szerencsére nem kell itt a labirintusba sokat kóvályognunk, mert itt a lépcső, tudunk felmenni a Mizseihez. Hát itt lehet szívni, mert ugye ez a másik átjáró, ami csak a metróhoz megy, és az le van zárva. Jaj, a vonathoz valamelyik másikon kell fölmenni. A franc tud ezen a Kőbánya Kispesten eligazodni. A régi egyszerűbb volt, még a végén szaladnom kell a vonathoz, pedig lenne egy csomó idő. Sikerült följutni, föllépcsőztünk ide, és akkor megkeressük a vonatot. Már csak néhány perc van, úgyhogy megnézzük, hogy melyik vágányról indul. 4:22 Táborfalva. Van még 10 percünk, a 11. vágányról megy, és ugye ez az a Mizsei, ami nem megy el Mizséig. De átszállással DZ-vel el lehetne jutni Mizséig is, de mi most csak Dabasig megyünk első körben. Ott húz ki a Fecske-inga a nyugati felől. Kőbánya Kispesten vagyunk, mint azt már mondtuk. Ugye biztosított abból az irányból is az átszállás. Ezzel a szép piros
Uzsgyival fogunk menni hajnalban, 4 óra 22-es indulás. Az első vonat, ami Budapestről a Mizsein indul. Itt közben érkezik az első vonat Lajos-Mizse felől. Látjátok, Budapestről még el sem indult, Mizse felé az első, de onnan már érkezik be. Érdekessége az itteni üzemidőnek, hogy a Budapest felé nagyon korán indul az első vonat, valami 2:40 vagy 2:50 körül indul Mizséről, és ilyenkor 4:20-kor már bent is van. Mi pedig indulunk is. Itt tekintettel a korai időpontra és a sötétre, útközben most még nem fogok sokat videózni. Közben állnak ki az első metróba Kocsiszínből. Parallelfahrt, úgy mondja a német. Pestimrén vagyunk, megjött szembe a másik piros Uzsgyi. Ilyenkor reggel az az érdekessége a menetnek, hogy tulajdonképpen innen Imrétől minden állomáson keresztje van ennek a vonatnak, mert hogy reggel ugye fél óránként jár Pest felé a Mizsei, amúgy egész nap órás ütem van. És akkor kicsit nézzük meg a piros Uzsgyi belsejét, az eredeti belső berendezés. Ugye nem sokat szoktam Uzsgyival utazni, de gondolom a kékek azok új kárpittal vannak, bár a fene se tudja. Úgyhogy egy picit betekintettünk itt a piros Uzsgyiba. Most közben halad ki a másik. Egyébként most már értem, hogy miért mondja a Bence, hogy kényelmetlen az Uzsgyi. Én ugye nem szoktam vele utazni, de most így, hogy ilyen 20 évesek már ezek a vonatok, így igencsak ki vannak ülve az ülések párnái, és tulajdonképpen ezért egy kicsit kényelmetlenebb. Amúgy újkorában az egész jó, kényelmes vonat volt. Akkoriban sokat utaztam vele az Esztergomin. Gyálon is jön szembe az Uzsgyi, és ez is piros. És itt már kék Uzsgyi jön szembe. Közben egy kicsit elaludtam, mármint nem szó szerint, hanem elnéztem a dolgot, a csörgőt nem tudtam nektek fölvenni,
csak a mögötte lévő inga szerelvényt, ugye Inárcson egy ilyen fecskeingás és hagyományos dízeles vezérlős történet jön szembe. És itt az Inárcsi állomás. Jönnek meneszteni. De szerintem előbb a másikat. Tévedtem, mi indultunk előbb. Nézzük meg itt a vezérlőt, ha már a csörgőt nem tudtuk, de ígérem, lesz csörgős itt is. Nem is egy. Davos állomásra járunk be, kitérőbe, úgyhogy itt is biztos kereszt lesz. És a mostani utazásom eddig tart. Itt le fogok szállni. Majd elmondom, hogy miért jöttem ide és miért ilyen korán. Jár ki az Újgyi táborfalva felé, és ide nézzetek meg, még bújnak meg itt a sokadik vágányokon. A nagy szerelvények. Gondolom, hogy ez szerelvény vonatként megy föl, mert van olyan, ami csak Ócsáról indul, és valószínű szerelvényként megy odáig. Mivel itt most lesz időnk, meg fogjuk ezt nézni, hogy mi történik. És jöttek meneszteni, úgyhogy indul is a szerkó. 2 csörgővel, 2 szerelvény. Hát hajnalban ilyet is lehet látni a Mizsein.
Egyébként azért jöttem ki ilyen korán, mert kaptam egy fülest, hogy állítólag itt a mizsei vonalon alkalmanként vágányzár miatt hajnalban mercedeses tehervonat közlekedik, de hát ez nem bizonyult igaznak, vagy hogyha közlekedik, akkor nem a mai napon. Így ezt végig gondolhattam volna jobban, mert szerintem a munkanap reggeli menetrendben gyakorlatilag bele se fér, úgyhogy lehet, hogy e tekintetben hiába jöttem ki, de pár jó snittem lett, és akkor egy ilyen maratoni mizsei napot tartottam. És akkor, ha már itt vagyunk, és így kisütött a nap, akkor egy kicsit körbetekintőzzünk. Én a következő vonattal elindulok menetrend szerint vissza Budapest felé, és majd délután újrázunk itt a vonalon, akkor már utitársam is lesz. Egy icipici kis körbetekintőt tartunk, ugye itt a dabasi állomásról. Egy ilyen modern épület, a felvételi épület. Ha kicsit elnézünk erre, akkor tulajdonképpen minden konténerben van, ezen kívül, a felvételi épületen kívül. Ugye itt az állomás vége ívben halad Budapest felé, egy ilyen szép nagy széles peron van, és akkor menjünk is ki a peronra, ne itt a vágányok között átsingózzunk. Az érdekesség az az viszont, hogy a bakterházak, az őrhelyek, azok a régiek nem léteznek, és mind a két végén konténerben vannak a váltókezelők. Amúgy alakjelzős az állomás, közös kijárati jelző van, nem biztosított. A többit láttátok a snittekben. És akkor Uzsgyival megyünk visszafelé is. Uzsgyi, felszállunk. Így, és ez már Kék Uzsgyi. És itt már ugye a új dizájnú belső elrendezés van. Ugye ezek a kék ülések, a sárga csomagtartó.
hogy autentikusak legyünk, a mizsei vonaton mizse vizet iszunk, egészségemre váljék. Végül, ami úgy tűnt, hogy nem sikerül, az összejött, tehát mégiscsak jött a tehervonat, csak hát ugye a reggeli csúcsforgalomban nem fér át, és hazafelé itt Pest-Szent Imrén kereszteztünk vele, úgyhogy most elkezdem üldözni, mert szerintem utol fogjuk érni, és valahol a mizsei vonat le fogja hagyni itt a keresztek miatt. Nem hiszem, hogy a lassabb vonat tud előtte menni, de hát majd meglátjuk. És hogy Pintyőke Zsolt szavaival éljek, itt dodgemezünk a Mizsein, és hát én most lemegyek egész Lajos-Mizséig, mert hogy kergettem itt a tehervonatot, de hát nem sikerült utolérni, úgyhogy sajnos nem lesz róla még egy snit valószínűleg, mert Mizséről már aztán főleg le tud menni Kecskemétig, hiszen ilyenkor délelőtt nincs forgalom ugye Mizse és Kecskemét között, ha csak nem gépmenet vagy szerelvény vagy ilyesmi jön, de hát nem hiszem, hogy az feltartaná a Mercedes-es vonatot, úgyhogy most itt utazgatunk, Mizsén leszállok, aztán majd valamelyikkel elindulok visszafelé. Szerintem nem ugyanezzel, már nincs kedvem 20 perc múlva újra Úsgyira pattanni, úgyhogy lehet, hogy majd egy bő óra múlva. Bár nem tudom, hogy Mizsén van-e valami kávélelőhely, de majd meglátjuk. Kaja az van nálam, Imrén bevásároltam, amíg vártam a vonatot, úgyhogy ezzel nem lesz gond. Egész napos, teljes napos mizsei kalandban vagyunk. Jó hosszú lesz a nap. Egyébként megnéztem most Felsőlajoson, ha nincs kávélelőhely Mizsén, akkor visszajövünk vagy Felsőlajosra, vagy Táborfalvára, mert itt Felsőlajoson van egy dohánybolt, a Táborfalván meg van egy serfőzde az állomással szemben, ami a Google szerint nyitva van, úgyhogy akkor ott még akár egy sört is meg lehet inni. Hát megérkeztünk Mizsére, és hát én kockásra ültem a seggemet az Úsgyin, úgyhogy nem értem, hogy a Bence mit szeret ebben a vonatban, de hát biztos jó. Itt Mizsén azt is megtudhatjuk, hogy az óriás tőrös darazsak szerelmesek, és hogy amúgy védettek és nem bántanak, úgyhogy mi nekünk sem szabad bántani őket. Viszont azt is megtudtuk, hogy igaz az, amit a Google térkép ír, hogy átmenetileg zárva a mizsei resti, úgyhogy itt nem fogunk kávét inni, ezért most felülök vissza mindjárt az Úsgyira, és hát azt még mindjárt kigondolom, hogy Táborfalváig vagy Felsőlajosig menjek-e kávé és esetleg sör ügyileg. Indulunk hát vissza Mizséről. Megkérdeztem őket, hogy levideóznak? Nem, állomás videóztam. Az élet a tekintetben, hogy Lajos-Mizsén nem volt nyitva a resti, és nem tudtam kávét inni, ezért átjöttem Táborfalvára, ahol az állomással szemben egy nagyon kiváló kricsnibe tudtam betérni, ahol házi sört csapolnak
Ha jól láttam 4 félét, én 2 félét kóstoltam meg, úgyhogy egészségemre váljék. Itt most a délelőtt az úsgyikkal telt, de most délután átállunk a csörgőkre. Ugye a délutáni órákban 3 csörgő is közlekedik itt a Lajos-Mizsei vonalon, úgyhogy most csörgőket fogunk spottingolni, és némelyik csörgős vonattal utazni is fogunk, és egyébként itt vagyunk a táborfalvi állomáson. Nagy a kontraszt, de majd oda a vágányok túloldalára megyek mindjárt spottolni. Csak nagyon süt a nap, úgyhogy közvetlenül előtte fogok csak kimenni, mert nem szeretnék szénné égni. És akkor erről a csörgőről, ami érkezett, és amit felvettem nektek, erről leszállt Bence. Természetes élőhelyen. Természetes élőhelyén a Mizsein. Remélem nem fog megharagudni rám, hogy illetlen szavakkal illettem a Mizseit. Ezt át kell néznem ezt a videót. Hát egész délelőtt úsgyiztam, és úgy éreztem, hogy nem biztos, hogy olyan nagy kaland mizseizni. Úsgyival? Úsgyival? Ezt mondtam is a videómban. Ezt mondtam is a videómban, és akkor ezt hagyd mondjam el, hogy úsgyival a mizsei az nem mizsei. Tehát ezt csörgővel próbáljátok ki, úgy egy élmény. Aha. És csörgővel akkor még ma nem? Még ma nem mentem vele, videóztam. Fog a véleménye. Volt dupla szerelvény dupla csörgővel, de... Dupla csörgővel, úsgyival? Nem, dupla szerelvény dupla csörgővel. Komolyan? Majd látni fogod a videóban, vagy majd megmutatom. Reggel Dabason a szerelvény, ami ment az Ócsáról induló vonaton. Igen, van egy ócsai. Igen, azt a mindenit. Ezt meg kell néznem, ezt a videót, amiben szereplek. És nem magam miatt. Igen, úgyhogy most megyünk, nem tagadom, hogy iszunk egy sört, bár Bence lehet, hogy te tagadod? Nem, abszolút nem tagadom, de én még nem ittam, te már harmadik lesz neked? Hát ezt nem kellett volna így a számokat közölni, de igen. És még csak reggel 10 van. Igen, de én 2 óra 40-kor keltem, és azóta itt vagyok kint a Mizsein. Tulajdonképpen már este van, igen. Nekem már tulajdonképpen este van, nekem ez egy ilyen 2 részes forda, ami között egy kicsit megpihentem ott a kocsmában, és most délelőtt úsgyiztunk, délután pedig csörgőzni fogunk. Let's go! Már láthattatok csörgős ingát a videóban, és mostantól, mint ahogy korábban bejelentettem, csörgős ingákkal fogunk utazni le-föl itt a mizsei vonalon, most már Bencével együtt. Úgyhogy csörgőzgetünk, feelingelgetünk, utazgatunk, mindjárt megérkezünk újra Lajos-Mizsére, de ezúttal nem úsgyival. Ismét Lajos-Mizsén, immáron Bencével és immáron csörgővel érkeztünk, csörgős ingával. Most fog érkezni egy BZ is, érkezni és visszaindulni, tehát itt csatlakozás van, oda-vissza átszállás. Bár nem tudom, hogy mennyire vár csatlakozásra. Egyet hagyd mondani kell, ha már itt vagyunk Mizsén, jó? Egy sztori. Bejöttem a BZ-vel Kecskemét felől, szólt a jegyvizsgáló, hogy van átszálló a Lajos-Mizseire. Úgy jöttünk be, hogy ott, most nem látjátok, a kijáraton volt Pest felé a mizsei, tehát 1 percet kellett volna várnia, és nem várt meg minket. Erről van videó, tehát hogy ez bizonyított tény, sőt, erről nem csak videó, hanem egy ilyen
ilyen jelentés, vagy hogy mondják, ez is nem tudom, kikerült, de nem én adtam le. Hivatalos jelentés, de nem én adtam le. De hivatalosan várcsatlakozásra vagy nem? Akkor még igen, azóta kiadtak egy rendeletet, hogy nem. Ja, értem. De egyébként a videóm által valaki ezt bedobta a MÁV-nak, tudod? Aha. És erről csak azért tudok, mert a jegyvizsgáló, aki az ominózus BZ-n volt, az szólt nekem, hogy erről ő kapott egy ilyen kérdőívszerűséget, hogy akkor ez hogy is történt. Aha. Tehát, hogy akkor Jó, hát ez érdekes. Na, ez csak egy érdekes sztori. A lényeg, hogy nem akarom ezt túlhúzni, a lényeg, hogy igen, ide jön be a BZ, és ehhez a Budapest felől, tehát a kökis indulásokat tudom, az 13 óra 32-es csörgő, ami 15. Lejön. Ez a 13.32-es. Ja, Pestről 13, Pestről, igen. Ahhoz tudtok a BZ-hez csatlakozni. Kecskemétről, mert azt te tudod, mert most nézted a menetrendet. Meg egyébként meg a 4 óra 22-eshez is tudtok, igen. De ott ahhoz Táborfalván, és ott bőven van időtök átszállni, ott nem késitek le. Így van. És akkor itt vagyunk újra a Lajos-Mizsei állomáson, és akkor várjuk a BZ-t. Beérkezett itt a BZ, oda-vissza átszállás van, és mi meg nem megyünk a BZ-vel most Kecskemét felé, az majd egy másik videó témája lesz. Hanem felszállunk a csörgős ingára, a vezérlőbe, és megyünk vissza csörgőzni. Megy, akkor nincs idő hátra. Nem tudom, mert igazából én Kecskemétre nem szoktam menni. Most felültünk újra a Mizseire, megint Mizse felé, tehát megint elfelé távolodunk otthonról. És most Bencét kérdezem, hogy most hova megyünk, miért megyünk és mit fogunk csinálni. Elmegyünk most Örkénybe, ugyanis Örkényben majd nem ez, hanem a következő kereszt, az csörgő-csörgővel lesz, és ha jól tudom, akkor sem Rikárinak, sem nekem a mai napról nekem még nincsen skintünk, nem? Hát olyan nincs, hogy csörgő-csörgő, de aha. És akkor ott ülünk egy órát Örkényben? Hol a viharban? Ne, ott van kocsma. Ja, jó, ezzel meggyőztél. Közben itt elcsíptuk a retro olajzöld ingát is, ugye délután ez is közlekedik. Az úzsikat összecsatolják, és ezért van szükség a csörgőkre. Ingák találkozása Örkény állomáson. Ugye mi most az olajzöld ingával közlekedünk, a hagyományos műbőrüléses. Látod, csirke, érdekel? Retro hétvégeken, meg retro programokon szokott ez közlekedni többek között. Ja, Balaton is. Hétköznapokon pedig itt a Mizsein.
Megyünk a fény felé mindjárt. tehervonat miatt mentünk ki rohadt korán, vagy jöttünk ki a Müzseire, és most lassan éjfél van, és tehervonat miatt állunk itt, mert hogy ugye este is lesz egy tehervonat, most már elárulom, és az sem közlekedik abban az időben, mint amilyen előzetesen volt az információ, úgyhogy lassan 24 órás napot tartunk, de hát ez most már egy ilyen nap, ez tényleg egy maratoni mizseizés. Bence már agyfaszt kapott, egyébként én is, csak lehet, hogy nem látszik rajtam. Elvileg ennek a személynek a blokkján fog jönni a tehervonatunk.